Sziasztok srácok és lányok, itt Milka, és köszöntelek titeket ebben a mai videóban, ahol 49k-s push lesz, hát, ahogy látjátok, nem lesz olyan nehéz, mert a Lili 210 kupán van Power 11-jel, szóval annyira nehéz csak lesz, mondjuk ez a solo map, ez eléggé én nem szeretem, de amúgy nem olyan rossz, szóval meg 210 kupán úgy. Nem is az, hogy ugye nem erősek az ellenfelek, meg ugye azért erősek, de nem vesztünk olyan sokat. És ja. Igazából Lilis lobbik vannak. Meg néha van még egy pár más. Szóval ja. Úgy ez a Vanish Gadget, ez ugye elmegy a Shadow Realmbe, de úgy elég jó, de az a 3 másodperc az elég rövid, szóval ja. Igazából hasonló mindketnek a Cardboard Box gadgetje. Csak ugye többi Lili is lehet pont ugyanakkor. De nem arra akartam. Jó. Amúgy azért szedtem ki a dolgokat a percről meg a meszekből, hogy Lili meg legyen, meg hogy ugye az upgrade-hez a coin, azért az kellett. Így már oké. Így 11-esem. Aha. Ki van itt, bro? Mi? Bro! Pedig neki alacsonyabb volt a power levelje, az hogyan? Bro! Nem szeretem ezt a nagy boost. Inkább farmoljunk boxokat. És valahol campeljünk le, én azt mondom. Hol jön ki a Shadow Realm-es Lili. De már eset... Aha. De én inkább oda nem megyek. Most lehet, hogy látott a Melody. Mondjuk az... Ez az mondjuk... Az a Melody, ez egy kicsit veszélyes. Ja. Igazából. Most már lassan Lilire meg lesz a bronz 1. Szóval... Meg az lesz, hogy mindenki legalább bronz 1-en van, az azért jó. Szóval, ja. Most legalább
Abba a Ruffs pushba akadtam el 650-re, most legalább lesz időm, mert Lilith is. Mondjuk azért egy hosszú út lesz még Lilith felpusolni 600-re. De ja. És utána meg Ruffsra azért lesz időm most akkor addig. Szóval ja. Én azt mondom, hogy Shadowriemezzünk ide át. Aha, de tölt az útja. De jó. Akkor gyerünk ide. Aha, na jó ez. Azért, hogyha ott nem hílelődött volna egyet, akkor azért meg is lehetett volna. De ja. Oké. Rendben. Jó. Aha. Azért van még mindig 5-6-7 Lili velem együtt. Szóval... El se durjam ezek a hátam mögé. Jó, Gigi. Azért rajtam maradt az ultia, de valahogy azért hogyan öltem meg, bro? Bro. Na. Aha, persze. Ne, jó. The Backstabber. Aha, persze. Aha, amúgy a Charlie az nagyon idegesítő. Jó. Talán jobb, de mondjuk már nincsen Shadowriemem. Aha. Persze. Bro, Helena 40 HP-ddal. Bro! Gigi, Charlie, nagyon jó volt, nagyon ügyes voltál. Nagyon ügyes voltál. Nagyon ügyes voltál. Aha. Ja, még a Blinkben nem lehet megvenni, de mondjuk annyira, ez csak akkor jó, ha megvan, hogyha megvetted a value packet, mert amúgy ez értelmetlen lenne most megvenni a Strawberry Lily-t. Egy rare skint azért nem szoktunk venni. Tehát azért... Ha mondhatjuk úgy, hogy Lily bejoinolt a hangtalan teambe Spike és Gray mellé. Aha! Itt vagyunk hárman. Janet is Shadowriemben van, meg ugye elvitte a Cordelius, meg én is ügyekes hittel. Szóval azért bővült a Shadowriem. Persze. Szia. Jó van, na. Azért a Janet ulti az elég, hát, idegesítő, mert azért eléggé el tud eszképelni, és elég messze. Mert azért van duration az ulti. Jának van időtartama, elég hosszú. Na, szóval
Negyedik hely, ez már jó. De 49k, és aztán egy nagyon kemény 50k. Szia! De bro! Helena. Bra. Rang 13, vagy tier 13, és tier 22. Melody. Úgy melódi az jó. Szóval én amúgy őt szeretem, és hát, ja, karakterként, na. Tehát igazából szeretek vele játszani. Azért itt most már nem csak Lilik vannak. Sőt, ebben a gameben voltak más korik is. Szóval, ja, azért majd alula. El akarok menni hozzá. Aha. Elment a bukorba, de legalább most nem tudják, hogy itt vagyok. Szóval ez így azért jó. Ja, kéne amúgy egy süllyedés gadget. Vagy gadget, igen, süllyedés, persze, gear. Szóval kéne egy süllyedés gear. De ez a gadget, ez amúgy egész jó. Aha, persze. Aha, egy kicsit megijedt tőlem a kit már. Ez egy damage-elek. Nem olyan keveset. Keveset, amúgy 3000-es damage az még elég jó. Elvileg. Most megnézem, de szerintem very fast a reload speedje. Már igazából kitnek is, de szerintem kitnek még gyorsabb. Ja, hogy az úgy jó. Na, megölték. De bro! Vaj! Igazából elég easy lesz. Jó, menjünk. Jó, de most elfelejtettem megnézni, hogy very slow vagy very fast, na mindegy. Mindegy is. Szóval, ja. Aha, azért most vannak lilik. Amúgy melodik is vannak, amit nem tudom, hogy miért. Igaz, hogy Lili után ő a legújabb karakter, de azért egy ideje már megjelent, szóval már lehetett vele pusolni igazából. Szóval azért annyira nem lehet azt mondani, hogy nagyon új. Még ez hülyeség lesz, mert Eldessel. Ja. Jó. Jó ultim van. Nem fogok senkinek se tölteni. Hova lőttem azt a... Ó, bro. Na. Plusz 9. Jó, oké. Közeledünk. És ott lesz az 50k. Bro.
nagyon nehéz lesz. Nagyon nehéz lesz, de oké. Jó. Nem baj. Attól függ amúgy, hogy milyen karikát fogok akkor pontosolni. De aztán akkor nem biztos, hogy így fogok menni sorba. Jó, hát ez nem power up volt a fel magát. Szóval, ja, hát ez... Amúgy én is ezért upgrade-eltem magam fel, mert mindig ez volt, hogy aki no teaming, mindig az volt, hogy a magasabb power levelű emberek, vagyis hát lilik, öltek meg engem. És ez volt a gond. Szóval, nem tudok rá. Mondjuk. Persze, tímerek. Jaj, persze, oda ment a 7-es. Bruhana. Jó, gyere, menjünk át ide. Nem tudtunk átmenni, Brum. No teaming, bro. Bruhana. Bruhana. Nah. The guys no teaming. Szóval, hát gondolom azért az 50k-s pushra nem lesz bent Draco. Már az azért elég hamar lenne. Szerintem Draco az csak júniusba fog bejönni. Szia! Hát a Shadow Realm helped me. Jó, miért lőttem? Csak nem hílelőttem. Farm boxes. Amúgy Lily, hát nem tudom. Szerintem Melody szerintem jobban műtik, mint Lily. Persze nem úgy, hogy jobban műtik, hogy ugye mind a kettő műtik, de szerintem Melody az jobb műtik, mint Lily. Mondjuk azért az ulti a Lilynek elég jó. Még jó, hogy Lily ezzel a rövid lövésével is át tud lőni a dolgokon. Már az azért elég szoros volt. Ó, Hannah. Gyere ide. Itt úgy tudtam. Brá. Ez egy jó harc lesz. Oké. Akkor meg is lenne Lilyvel. Ezt most beklémelem. Tudom, hogy ezt így nem szoktam, de kell a shieldes gear, hogy még több HP-nk legyen. Így már lesz alapból 9300, ha azt nem vagyok, igen. És akkor ez most itt... Very fast, ja. Amúgy nem lassú, szóval, ja, inkább very fast. Ja, szóval... Ha 9300, akkor jól számoltam. Oké.
Bro. Jó. Oké. Szóval, aha, már van 10.000 HP-nk, az elég jó. Eléggé tetszik. Aha. Jó. Aha, az RT-vel inkább nem. Mert szerintem ugye az új gadgetje van. Ami sokkal OP, vagyis hát nem tudom úgy, hogy van egy gadgetje. Bro! Jó. Let's go. Persze. Várjál. De bro, honnan tudtad? De hell no, man. Aha, a melody. Az kérem, pont, az kérem. Jó. Amúgy ezt nem tudom, csak akkor tudom ezt levinálni, hogyha az RT valahogy elhasználja. Az ultiát. Mert azért azt nem tudom. Jó. És elhasználta. Jó, ezt megnyerhetem. Jó. Oké. Let's go. Jó. Egy negyedik hely, ugye, mert az itt tudod. Szóval egy annyi kéne. Annyi az egész. 49 kell, bro. Milyen közel vagyunk. Milyen közel vagyunk már az 50-hez. Emlékszem, a 40-es pust azért nem raktam fel, mert véletlen kitöröltem. Na, hogy ezt kitörlöm, jó, nem leszek persze, nem leszek ideges, de elég mérges leszek mindenre már. Hát nem szabad amúgy ezért felidegesíteni magad, mert igazából attól még megvan az 50k. De azért, ja, akkor elég mérges lennék maga. Aha, persze. Jó. GG. Szerintem nem is kellett volna ulti amúgy. De amúgy előtte még egy kicsit sebezhetett volna belém, ha okos. De hát nekem így is jó. Nekem mindegy. És hát annyira nem mindegy, mert ha sebez belém, akkor azért még megölhet, de igazából így, nekem így is tök jó. És hát nekem pont így tök jó. Jó, 6. Jó, ott a negyedik. Tényleg az ultia volt. Bro! Ne! Belelövök a falba! Jó. Jó, GG. Oké. Jó, ez. Plusz 13, let's go. 49k in the bag.
Jó, akkor kezdjük Trophy Roadon, amúgy kaptunk 20 blinget. Szóval 20 bling, 50 credits, 80 powerpoints, 300 coin, 50 credits, 80 powerpoints és 300 coin. Na ezt fejből tudom. Akkor nézzük a mastery-ket. Ugye most beklémeltem izéjét. Beklémeltem. Ja igen, és a Shelly, mert egy kicsit pusoltam. Szóval beklémeltem ugye Lilyét. Meg Shellyét tegnap azért a Silver 1-eset nem akartam, de hát ugye azt is be kellett klémelni. De amúgy ezért mentem a 1250 coinért, ez is segített Lily felupgrade-olásába. Meg ugye a kreditek a Bronze 3-ban, ugye azzal unlockoltam. Igazából amúgy ez is kredit, de jó. Szóval 75 kredit a Bronze 3-ért pokóval, és 200 powerpoints a Silver 1-ért. Oké, Buster, Silver 1 300 powerpoints, Bell, Silver 1 200 powerpoints. Nézzük, ki van még. Még mondjuk valami Bronze 2, vagy ilyesmi. Vagy már úgy nagyjából így vége. Aha, de itt egy Bronze 2 Barleyval 100 powerpoints. És szerintem igen, ő lesz az utolsó. Akkor nézzük a BP Plus-t. 500 powerpoints. 1000 bling, meg 1500 bling, az 2500 bling. Super Star Dropból 100 coin. Még van egy pin. Oké. Úgy nem tudom miért visz annyira előre. Super Star Dropból Cordelius pin. Oké. 100 bling. Amúgy miért jut megint előre Rare Star Dropból 25 power? Ja, mert igen, mert úgy nézi, hogy először a freaket claimelem be, jó, egy pin. Super Rare Star Dropból 200 XP doubler, 100 bling. Super Rare Star Dropból 200 power, nem 200, vagy csak coin lehet 200, nem? Ja, akkor szerintem coin egy pin. 1000 meg 1500 powerpoints, az 3500 powerpoints. Miért van ennyi powerpoints? Epic Star Dropból 500 XP doubler, 1000 bling, Rare Star Dropból 25 powerpoints, már megint powerpoints. Oké, pin, Super Rare Star Dropból Grave pin, bling, 100 bling, Rare Star Dropból 25 powerpoints, egy pin, 10 gem. Az 30 gem, ja, és innen is szedtem ki valahonnan, igen, szerintem innen a 8-as térre a gemet, mert ugye kellett még azért Lilyhez. Rare Star Dropból 100 XP doubler, 100 bling, Rare Star Dropból 50 coin és egy spray. Oké. Hát akkor ennyi is lett van ez a videó, srácok. Ha tetszett, lájkoljatok, iratkozzatok fel. És megmutatom. Hát azért elég kevés. Bro. Na megint megint. Ez komoly, megint bebagolt. Bro, mi ez? Azt mutatja, látjátok? Megapig. Ja, akkor most nem tudom meg. Mi ez a bug, bro? De várj! Amúgy itt mutatja ugye Hankre mondjuk a mutációt, látjátok? Ilyen zöld izével, de... Bro, what is this game? Na jó van. Srácok, akkor majd legközelebb megmutatom, ha tetszett a videó, lájkoljatok, iratkozzatok fel, és találkozunk a következő videóban. Sziasztok!